Itt állunk Zalaszentgyörgy belvárosában, Kossuth utca 17 alatt, egy patinás régi polgári ház előtt, ami már majdnem 100 éves. Gyertek, és megmutatom a házat. Van egy kis feljárat, egy kisebb terasztal, ami egy nagy kertremész, mint mondtam, sarokház, sövénnyel körülvéve. Innét a teraszról lehet rálátni a kertre, és meg lehet nézni a naplementét, esténként ki lehet ülni ide borozgatni, természetesen ismerőink. Menjünk be a házba, gyertek! Itt van egy előszoba, természetesen kialakítható szobának, és innét ugyanúgy ki lehet látni az evangélikus templomra és a utcát, de az evangélikus templomtól, ha jobbra nézünk, ez egy nyugodt, családi házas övezet, ezt majd látjátok a többi videón is, és itt pedig Zalaszentgyörgy főutcája található, ami egyáltalán nem zajos, nem lehet nagyon behallani az utcáról a zajt. Most pedig lépjünk be a nagy tágas konyhába, gyertek! Ez a nagymamám nagy konyhája volt, itt zajlott a társasági élet. Nagyon sok német vendég volt akkoriban, itt tele volt az asztal vendégekkel, körbeültük, és akkor innét ebből a tágas konyhából, amit akár egy nappalivá is lehet alakítani, innét nyílik egy kisebb szoba, és egy nagy szoba, a fürdőszoba, illetve egy kisebb tárolóhelység is. Most kezdjük a körbejárást a nagy szobával. Itt oldalt található a fürdőszoba, ide is bekukkantunk. És itt található az egyik nappali szoba, ami a 3 utcára nyíló szobával összenyitható, teljes mértékben. A régi családi fotóink még itt vannak. Innét lehet látni az én helyemről, hogy mennyire szépen összenyitható a 3 szoba. És akkor megyek előre, mutatom nektek, hogy itt milyen gyönyörű, magas polgári ajtók, polgárházakra jellemző magas ajtók. Egyébként maga a ház 120 négyzetméteres. Itt van úgy szintén egy kisebb hálószoba, természetesen még a régi bútorokkal, de én ezeket a szép ajtókat mindenképpen meghagynám, ha felújításra kerül a sor. És akkor ebből a kisebb szobából megint egy másik szobára jutunk, ami később esetleg konyhának is kialakítható, mivel nagyon világos, és innét lehet rálátni úgy szintén az evangélikus templomra és a főutca egyik részletére. Itt még apukámnak a régi zongorája van, de ezt természetesen elviszük, de hogyha igényli az új tulajdonos, oda is adjuk. Vissza a konyhába. És innét a kis tároló helységből lehet felmenni a padlásra. A tető épp, nem kell a tetőn különösebb nagy átalakításokat végezni, de engedélyezhető esetleg egy manszárd beépítése, ha szükséges. Ezzel körbe is jártuk a házat. Remélem, hogy fölkeltette érdeklődéseteket. Köszönöm a figyelmeteket!